Sziasztok! Szép napot mindenkinek! Üdvözöllek benneteket a csatornámon! Ebben a videóban egy nagyon különleges rádiónak, az R250M2-nek a tápegységével fogok foglalkozni. Ez egy nagyon-nagyon gyors villámbemutató lesz. A következő videóban pedig reményeim szerint már egy méréssel is fogok tudni szolgálni, illetve némi információval arra vonatkozóan, hogy ez a táp tulajdonképpen működik-e, avagy sem. Magáról az R250M2-ről csak néhány szót ejtenék. Ez a Szovjetunióban, illetve a Szovjetunió szétesése után a volt szovjet tagállamokban, illetve Oroszországban a mai napig egy legendásan megbízható és kiváló paraméterekkel rendelkező katonai rádió hírében álló készülék. 1,5, illetve 25,5 MHz között volt képes működni. Ez a frekvencia tartomány, ez 12 altartományra volt felosztva, tehát 12 különböző körzetben lehetett úgymond keresgélni a készülékkel. AM, SSB és távíró üzemmódban. Ennyit a rádióról. Maga a tápegység kettős feladatot lát el. A készüléket úgymond táplálja a 6,3 voltos csőfűtőfeszültséggel, illetve a 180 voltos anódfeszültséggel, mindezt pedig az akkor még 220, ma már 230 voltos hálózati feszültségből átalakítva. Kezdjük is rögtön akkor a tápnak a bemutatását ezzel. Itt a tápegység közepén látható egy kapcsoló, ami elsőre nem is tűnik kapcsolónak. Ez tulajdonképpen egy kupak, ami belül menetes. Ezt kicsavarozva válik lehetővé, hogy elérjük a hálózati feszültség átkapcsolót. Lehet üzemeltetni 127, illetve 220 voltos hálózati feszültségről. Miért is volt erre szükség? Annó a Szovjetunióban a hálózati feszültség az nem úgymond egyszabványú volt, hanem két különböző feszültség volt. Nem biztos, hogy jól mondom, javítsatok ki, hogyha tévedek, de úgy tudom, hogy a 127 voltos feszültség jellemzően az Urálon túli ázsiai részre volt jellemző, a 220 voltos feszültség érték pedig az európaibb, az Urálon innen eső területekre. De az is lehet, hogy fordítva. Itt látható külön a földelés, ugyanis itt a 4 pólusú hálózati betáplálásra szolgáló csatlakozón mutatom az ellendarabját, bár 4 külön pólus látható, ebből csak 2 van bekötve, a másik 2 szabadon van, a hálózati földet külön kötötték be. Itt majd egy kis átalakítást fogok elvégezni, de ezt majd valamelyik későbbi videóban. Ha már a hálózati betáplálásnál járunk, itt található a hálózati főkapcsoló. A hálózati főkapcsolóhoz tartozó 2 darab olvadóbiztosíték foglalat, itt van 1 darab visszajelző lámpa, illetve ez egy úgynevezett szekunder biztosíték. Mi is van még itt? Ó igen, a rádió felé elmenő 12 pólusú csatlakozó, ennek az ellendarabja pedig nagyjából így nézett ki, erre jött rá egy elég vastag 12 pólusú kábel, és az ment tovább a készülékhez. Hogyha megnézitek a tápegységet, akkor a szemfülesebbek valószínűleg már észrevették, hogy sem ez, és ez az alkatrész sem szovjet gyártmányú. Ezek magyar gyártmányú olvadó biztosítékok, illetve 1 darab magyar gyártmányú visszajelző lámpa, mind a 60-as évekből. Miért cseréltem ezt ki? Roppant egyszerű a válasz. Sajnos a tápegység sérülten érkezett hozzám, törött volt valamennyi biztosítékfoglalat, és a visszajelző lámpa is hiányos törött volt. Így hát úgy gondoltam, ha már az eredeti szovjet alkatrészt nem tudom beszerezni, legalább akkor legyen valami korhű. Pillanat, fordítok rajta egyet. Itt pedig látható
a tápegységnek a belseje, roppant egyszerű felépítéssel, néhány ellenállás, néhány tekercs ott bent hátul, az egyenirányító diódahíd, főtranszformátor, kimenőszűrő, illetve a szűrő kondenzátorok, a vászkábelezés, főkapcsoló, biztosítékok, visszajelző lámpa, és gyönyörűen áttekinthető, könnyen javítható minden. De a tápegységnek van még 2 darab különlegessége. Az egyik pedig az, hogy a sasszit, hogyha közelebbről megnézzük, akkor mindenhol egy szám látható. Itt például a 13-as szám, itt a 22-es szám, itt is a 22-es szám, ott a 21-es szám, itt a 6-os szám, 2-es szám, 25-ös, 14 és 9. Tulajdonképpen mit jelölnek ezek? Borzasztó egyszerű, megmutatom nektek. Nézzük például a 25-ös számú visszajelző lámpát, illetve a 9-es számú kapcsolót. Itt van a kapcsolási rajz, és itt látható, hogy itt van a 9-es számú hálózati főkapcsoló, és itt pedig fölötte a 25-ös számú visszajelző lámpa. Ugyanígy megtalálható rajta a 22-es számú kondenzátor, illetve a másik 21-es számú kondenzátor, és a 13-as számú hálózati főtranszformátor is. Ez az egyik különlegesség. A tápegység másik különlegessége pedig az, hogy a hasonló korú, úgymond magasabb technikai színvonalat képviselő szovjet, orosz katonai rádiókhoz hasonlóan a tápegység egyáltalán nem tartalmaz elektrolit kondenzátort. Annak a kérdésnek a megválaszolása kicsit nehezebb, hogy ez miért van így. Én arra merek tippelni, hogy annak idején nem csak nyugaton, de keleten is az elektrolit kondenzátorok egyfelől drágák voltak, illetve nem voltak biztosak abban a mérnökök, hogy katonai szempontból szélsőséges körülményeknek kitenni az elektrolit kondenzátort feltétlenül szerencsés. Éppen ezért úgynevezett olajpapír kondenzátorokkal helyettesítették az elektrolit típusokat, és az idő próbáját kiállták, ugyanis ezek a kondenzátorok 40, 50, 60 év elteltével is tökéletesen üzemképesek, és borzasztó ritkán szükséges őket cserélni. Úgyhogy a szovjet mérnökök szerintem tudtak valamit. No, akkor az R250 M2 készülék tápegységéről így hirtelenjében ennyit. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek a videót. Hogyha tetszett, nézzétek meg a többi videót a csatornán, nyugodtan iratkozzatok fel, így bármikor értesítést kaptok, hogyha újabb baromságot töltök föl, és mindenkinek szép napot kívánok. Sziasztok!